Köszöntjük a Hírzug nézőit! Múlt szombaton történelmi eseménynek lehetünk tanulni egyházunkban. A hetednapi adventista egyház és a keresztény advent közösség közel 40 év után először együtt töltött egy szombati napot. A délutáni kórus találkozón a Székelybertalan utcában szinte már állóhely sem volt, annyian voltunk. Másnap a lelkészek és presbiterek folytatták a párbeszédet. Imádkozzunk ezért az alkalomért, és ezért, hogy Magyarországon újra egységes adventista egyház lehessen. Múlt szombaton véget ért a Filmcsimpitten második évada. Jó volt megerősítést kapni az előadáson keresztül a változtatáshoz szükséges hitről. Az egyik résztvevőnek a következő gondolat jutott az eszébe. A tudás akkor ér valamit, ha gyakoroljuk is. Amit nem gyakorlunk, az olyan, mintha nem is tudnánk. Tegyünk az egészségünkért. A Filmcsimpitten harmadik évada márciusban kezdődik, melynek címe Egészség, kultúra, lélek. Havonta egy-egy országot mutatunk be, annak természeti adottságait, az ott élő népek életmódját, kultúráját, jellemzőit, kiemelve az egészségre vonatkozó dolgokat. Természetesen lesz egy kis kóstoló is az adott országnak megfelelő jellegzetes ételekből. Az este hangulatát, formáját és megjelenését is igyekszünk az országnak megfelelően alakítani, így lesz még kerekebb, teljesebb és feledhetetlenebb az este. A következő percekben egy kis ízelítő, hogy miről is fog szólni az este. India. Olaszország. Görögország. Franciaország. Karel. Arab országok. Jaj, az nem az enyém. India. Nem Izrael! Köszöntök mindenkit innen a tanteremből. Ahogyan hallható és mindjárt látható is lesz, már zajlik bent a sportalkalmunk, ahol bizony jól kimozogjuk magunkat, kifutjuk és jó szólósak leszünk a végére, ami bizony nem baj, mert jó sokat kell írni. És az egész héten, mivel nem mozgunk, illetve nem eleget, így aztán ez a 2 hetente, most már 2 óra, egy darabig mindenképpen jól jön nekünk, úgyhogy nézzük meg, hogy mi történik oda bent. Az elmúlt hetekben megszokhattuk, hogy a gyülekezetben töltjük a péntek estéket. Így közösen meg tudjuk kezdeni a szombatot egy kihívásokkal és rohanásokkal teli hét után. Ezeken az alkalmakon készülnek papírpillangók, esetleg papírszívek, de tartunk nehéz köveket is, melyeket a kereszthez tudunk elhelyezni. Ezek mind-mind azt a célt szolgálják, hogy felismerjük és meglássuk Isten nagy szeretetét irántunk. Bátorítunk benneteket, hogy gyertek el a következő péntek este és 7 órától az imaháló alkalomra, ahol Ősz Farkas Ernő vezeti a beszélgetést majd. Felhívás. Gyülekezeti takarítási szolgálatra várnánk jelentkezőket. Heti egyszer egy szerény összegért kellene a gyülekezetet takarítani. Görög Pétert tudjátok keresni ezzel kapcsolatban. Ez a szolgálat is rendkívül fontos a gyülekezet számára. És akkor a következő események állnak még előttünk. Március 6-a, 19 óra, imaháló 9. alkalom. Másnap szombaton, március 7-én egy különleges alkalmunk lesz a gyülekezetben, Őszpüspöki Boglárka fog szolgálni, Nők a Bibliában címmel. Rá egy hétre, március 14-én Ősz Farkas Ernő szólja Isten igéjét hozzánk. 21-én pedig Görög Péter a Teremtés napjáról fog beszélni. És akikért még a gyülekezetben imádkozunk, ne felejtsétek el a programjainkat és az arra járó vendégeinket is. Ezen felül külön emeljük ki imáinkban a következő embereket: Editet és családját,
Dávidot és családját, Mónikát és családját. imádkozunk Tündéért, Albi családjából, Kingáért, aki most Svédországba költözött. Pelsőci Sándorért és gyógyulásáért, És a kis Bennegúzért. nagyon szépen köszönjük, hogy ma este velünk tartottak, remélem legközelebb is figyelnek minket. De Nem kell, mert úgyse. Nem már lesz legközelebb?